akkor utána azt mondtam, hogy jaj, hát hogy ez így megy, akkor hát van még nekem egy csomó minden, amit fel kellene oldani. Hát akkor gyerünk tovább, mert hogy ez jó. All at once, out of the blue, when I was unprepared, I started seeing you, hearing your voice, calling my name, across the universe, feeling a burning flame. A félelem az úgy jelent meg az életemben, hogy egyszerűen elmenekültem egy csomó szituációból. Például a legelső utazásom, hát az nagyon érdekes volt, mert hát a félelemmel kellett volna találkoznom, és egyszerűen felálltam a székből, és azt mondtam, hogy na én ezt nem, hát ez olyan erős, én ezt nem vagyok hajlandó. És akkor nagyon-nagyon jó volt, hogy volt ott egy segítség, aki átsegített ezen, mert tényleg akkor egy életstratégiát kellett megtörni. All at once, out of the blue. Hogy egyszerűen úgy élem az életet, hogy mint egy adóvevővel folyton azt kell figyelnem, hogy honnan érhet támadás, mitől lehet félni az életben. És egy óriási megkönnyebbülés volt, hogy ettől megszabadult. Nem is volt olyan szörnyű, mint amit én hittem róla, tehát sokkal sötétebbek és borzasztóbbak voltak az elképzeléseim róla, mint ami egyáltalán megtörtént. Ez a jelen lenni neki, ez egy nagyon egyszerű dolog volt abban a pillanatban, amikor hajlandó voltam visszaülni a székbe. Tehát az volt a stratégiának a része, hogy elmenekülök. És ez nagyon gyakran fizikai szinten úgy is megjelent, hogy elmentem a helyszínről, vagy ott hagytam embereket, vagy abba hagytam kapcsolatokat a székbe. Ott az már egy törés volt. Már nem tudott tovább működni az a minta, ami korábban működött, és hát nagy energia szabadult fel. Éreztem a testemben ennek az erejét, és utána valami hatalmas melegséggel és megkönnyebbüléssel valahogyan feloldódott. Ezt olyan nehéz megfogalmazni, hogy vajon mi történhet. Attól a félelemtől teljes mértékben szabad lettem. Tehát az ott egészen megoldódott. És később még jöttek elő félelmek, amivel volt dolgom más témákkal kapcsolatban, de azok már nem voltak olyan erősek. Azoknak már nem volt olyan erejük, és akkor már tudtam, hogy itt van egy eszköz. A félelem az arról szólt, hogy meg kell felelnem a külső elvárásoknak, mert hogy nem vagyok elég jó. Vagy úgy hittem magamról, hogy nem vagyok elég jó. És hát ez egy nagy-nagy megkönnyebbülés ráébredni, hogy jaj, dehogy nem jó vagyok. Hát úgy vagyok jó, és úgy vagyok egyedi és különleges, és jaj, dehogy nem jó. És végre nem kell megfelelni másoknak az elvárásának, mert nem is lehet. Az első utazásban én azt értettem meg, hogy azáltal, hogy a nagyapám ilyen indulatos ember volt, és kiabált velem, és ez egy félelmet váltott ki belőlem. De nem tudtam vele mit kezdeni. Tehát nem tudtam befolyásolni, hát egy felnőtt, egy okos, egy tiszteletre méltó, nem lehetett vele szembeszállni, vagy ilyesmi. Tehát nem tudtam vele mit kezdeni. És erre nyilván nem tudatosan, hanem egyszerűen csak jobban nem tudván egy ilyen visszahúzódásban találtam meg a módot, és ennek a visszahúzódásnak volt az az aspektusa, hogy hát ha én megfelelek minden elvárásnak, akkor majd én jó leszek, és
és akkor majd nem fognak velem kiabálni például. All at once, out of the blue. Mindenkinek megvannak a saját egyéni félelmei, ebből nem lehet általánosságban levonni semmiféle következtetést, hogy mi az, ami kiváltja az emberben a félelmet. Lehet félni póktól, vagy békától, vagy kígyótól, ez nagyon konkrét, vagy a magasságtól. És vannak ilyen nem konkrét félelmek, amikor még megfogalmazni is nehézségbe ütközik, hogy mitől is félek. Van, amikor egyszerűen az élettől fél az ember, vagy úgy fogalmazzák meg nekem, hogy a fénytől, a bennem lévő fénytől félek. Mert azt mondja, hogy hát a sötét oldalamat, azt én már ismerem, az már tudom, azt a vacak részét már tudom az életnek. Na de mi van a fénnyel? Hát attól félek a legjobban. Vagy van, aki azt mondja, hogy a haláltól fél. Bizony ez egy nagyon erős. Lehet, hogy van, aki átalakítja a félelmet, vagy pirulákat szed rá, vagy mi mindent lehet vele csinálni. Ez olyan sok mindent tudunk róla, és hát ez a sok tudás, ez mind mit sem ér abban a pillanatban, amikor ott van az a félelem, és érzi az ember a testében, és az irányítja, az működteti a cselekedetét. Tehát sokkal inkább érdemes tőle olyan módon szabaddá válni, hogy találkozni vele, megérteni mindazokat a programokat, amelyeket hozni tudnak ezek a félelmek. Nagyon gyakran egyszerűen csak korlátozó hitekről van szó, amit beépült a személyiségünkbe, és ezek megváltoztathatók, ezek. Hála Istennek, hogy szabaddá lehet válni. Igen, ez a legjobb megfogalmazás, hogy ezek a félelmek, ezek tényleg nem kőbevésettek, hanem meg lehet szabadulni bármelyik. I started seeing you, hearing your voice.